Juanito. Te kocka parász! Az csak tízszer! Azaz! Kalapáljuk el a mutert! Foci, gól! Vaj, ezredes. Igen, Tomasevics. Tomasevics Béla, üdvözlöm benne téged. Mi a helyzet itt Legúszitibe? Régen beszéltünk már. Hát elég régebben beszéltük. Milyen járatba tetszett itt keresni? Ahogy óhajtani? Vámos... Nem vám... Vagy mi az? Meggyesi Annabelláról van szó. Mit akar Annabella kisasszonya? Csak nem rosszat csinált. Dehogy is! Azért kellett áthelyezünk, mert egy kis segítség kellene itt a városkában. Ugye tudjuk, hogy Legúszíti az a bűnözés egyik epicentruma. Hát, ahogy mondja. És tudom, hogy egy tehetséges rendőrnékű nagyon nehéz boldogulni, ezért vezényletem le Annabellát ide, a Legúszíti rendőrségre. Jó van. Na. Mi kell tudni Annabelláról? Nézze csak, hát annyit lehet tudni, hogy rendkívül ilyen tehetséges, gyors észjárása rendelkezik, és érzelmes. Érzékeny szívű rendőrrel van dolgunk. Úgy mondja Béla. Na. Jaj! Valami túlhajt, ezredes? Ja, és még van valami? Igen, óhajtani szeretnék, hogy valami, bármi gond lenne Annabellával, akkor szívesen állok az önrendelkezésre, hát Annabellát már az új fejetói rendőrkapitányságon ismertem meg. És tudjuk, és tudok róla, hogy egy rendkívül egy tehetséges hölgyről van szó. Így remélem, hogy önök így vele boldogulni fognak. És remélem, hogy így be fog illeszkedni abba az állományba, ahova kihelyeztem. Jó van. Oké. Úgyhogy ezt megbeszéltük. Ezredes úrnak jelentem, hogy az Annabella alkalmaztatását, foglalkoztatását munkaköri fel és jogosultságát jóvá hagyom, így örömmel veszem, hogy Annabellát tovább fogom kiképzelni. Továbbképzését is örömmel vettem a naptáromba. Úgyhogy reméljük, hogy Annabella kisasszonynak itt lesz a helye, és jobb helyére talál. Akkor meg is beszéltünk. De akkor nem is zavarom a kis nyugalmas életedet, hát. Viszlát, Béla. Viszlát, ezredes. Örülök, hogy magával beszéltem. Én is örültem, Béla. Jaj. Nehéz lesz boldogulni. Pláne egy új jomca. Guru, ez a Legúszíti rendőrség. Szok, most jön az új jomc.
Ó, de lefoglalnám magamnak. Jékes, ez az új rendőrnő az enyém. Hello, bello! Mi van? Nem megmondta világosan a főnök, hogy nem azért jött, hogy pasizzon itt velünk? Hanem azért, mert segítse a munkánkat. Jó van! Aki házas, az maradjon csendben. Nyilvánvalóan nekem már mióta nincs nő. Amióta te elvetted 5 évvel ezelőtt. Tőlem! Na jó van, srácok, elég legyen, most ne kezdjük a vitát, főként egy új rendszer. Most mindenki, kus! Sziasztok, főnököt merre találom? Hát pont az irodájába, mindjárt jön. Á, Annabella kisasszony! Főnök! Örömmel látom magát. Milyen gyönyörű adottsága rendelkezünk mi ma. Nya. Nos, hogy mindenki megvan, az Annabella is megvan, úgyhogy mindenki a sorba. Maga is, kisasszony. Nos, mindenki itt van pontos időre, és mindenki megjelent az állománygyűlésen. Attila, fáradj ide, és jelentést kérek. Főnöknek jelentem, hogy senki nem hiányzik az állományból, plusz egy újonc is érkezett az állományba. Köszönöm. Vissza. Nos, ahogy látjátok, hogy egy új tag érkezett ebbe az állományba. Mennyes Annabellát már régóta ismerem, bizony a rendőr tiszti főiskolai években. Egy rendkívüli tehetséges rendőrről van szó, és gyors észjárással rendelkezik. Remélem, hogy hamarabb beilleszkedik ide hozzánk, mert tudjuk, hogy mi mindent megtesszük, hogy a helyes komfortálásban legyünk. Szóval Annabella kisasszony, mától kezdve itt fog szolgálni nálunk. És ha valakinek nem tetszik a hozzáállás, személyisége, azt nekem mondja itt a szemembe. Mert Annabella bizony rendkívül érzékeny lelkű. Ebben vegyétek meg. Plusz, fiúknak, mint szóltam, nem udvarolni jöttünk ide a rendőrségre, hanem dolgozni. Mivel a polgármester tenyeréből eszünk, meg az országos rendőr szolgálat tenyeréből, meg max az ezredes tenyeréből is. Köszönöm. Na, most a beosztások. Attila és Enikő a bankhoz mennek. Oké? Okay. Karcsi és Józsi, ti a kertvárosba fogtok járőrözni. Kálmán továbbra is itt folytatja a papírmunkákat, mert ugye egy papírmunkát nem fogok egyedül végezni. Azért kell egy segítség is. Tóra a Gyurka, ti a határba fogtok járőrözni. Segített. Kell egy kis segítség a határőr kollégáknak. Most nem áll, most vissza akar helyezni a határa. Ez van, ez döntöttem.
Imre, Éva és Roland, ti itt fogtok járulni ebbe az utcába. Samu, Csaba. Ti? Egy feladatot bíztam, és ki kell hallgatni a volt ezredest és a volt századost. És Annabella sem fog itt unatkozni, és becsaklakozik Erikőhöz meg Attilához. És nem áll most főnök, ez most komoly. És egy újoncot akar becsaklakoztatni ide. Hát sajnálom, Attila, ezon kifogásokra nem vagyok én kíváncsi. Köszönöm. Nos, mindenki megértette a dolgát. Nyomás. Dolgozni. Munkára fel. Na, menjünk a bankhoz. Na, na, gyere, gyere. Harci rabacs! Ha-ha-ha! Ha-ha-ha! Te turbo titán! Ha-ha-ha-ha! Tünés! Waaah! Ez kész pokol! Rendőrség! Ha-ha-ha! Megint leesett a feje. Au! Ah! Ha-ha, megvagy. Ez a lányom értek. Nem tudok állni a lábamon. Ez a lányom érte! Hullú képű hullú! Itt mi a búbánat folyik itt? Verekedés! Van, úgy látom. Verekedés van! Ajaj, rendőrség! Áú, a foga! Muszáj felelősségre vonni, meg figyelmeztetni. Nem! Sokkal jobb atrok. Le kell, hogy tartóztassuk őket, és a kapitányságra kell ciperészni. Elég csak figyelmeztetni. Szívem! Annabellának igaza van, hogy le kell, hogy tartóztassuk. Gyere, menjünk! Ábajni! Mit akarnak itt? Letartóztatom magukat rendbontásért. Ugye kénytelen jönnek a kapitányságra. Gyerünk! Kapjátok-e? Gyerünk, uram! Bilincs! Ez szép fogás volt! Legalább Annabella áthelyezésen sokat ért az elfogásba.
De gyerünk, falhoz! Ezt nem teheti velem, rendőr kisasszony. Sűrűs parancs, az parancs! Why do I feel like I linger? Linger between the words to say, eh? To say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything.